94 óta van hajléktalan ellátás Zalaegerszegen, ezóta a Vöröskereszt működteti. Az elsők között voltunk, akik a nők számára nyújtottunk ellátási lehetőséget, és ez jelenleg is így van, tehát mind az átmeneti szálláson, mind az éjjeli menedékhelyen női férőhelyeink is vannak jócskán. Próbáljuk a fogyatékkal élőket is ellátni. A másik, ami nagyon fontos nálunk, hogy nagy hangsúly helyeződött arra, hogy az egészségi állapotát próbáljuk megóvni a hajléktalan embereknek. A hajléktalanházi orvosi rendelővel nagyon szoros kapcsolatban állunk, a mi intézményi orvosunké az a praxis is, és hát ezt is felhasználjuk annak érdekében, hogy intenzívebben tudjuk egészségügyi ellátásban részesíteni az ügyfeleinket. Ezen túl még ugye a krízisautót mi működtetjük Zala megyében, még működik itt nálunk diszpécser szolgálat, utcai szolgálatokat, krízisautó szolgálatokat próbálja koordinálni, illetve segítséget, meg információt nyújt azoknak a hajléktalan embereknek, vagy azoknak a segíteni akaróknak, akik hozzáfordulnak. Nagyon régóta itt vagyok. Én nagyon szeretek például úgy itt lenni, itt megvan mindenem. Rendesek itt az itteni dolgozók, akkor segítenek, akkor örülök annak, hogy itt be tudtam állni dolgozni, azért még itt csak van, amiből meg tudok élni. Takarítok itt az intézményben, szobákat takarítok, akkor itt a folyosókat, akkor valamikor az udvart, akkor ha megkérnek, akkor megcsinálom, amit mondanak. A feladatunk az elég sokrétű. Igazándiból egy embernek bármilyen problémája van, azt meg kell oldanunk. Ez lehet a betegségéből adódó, tehát az, hogy kórházba kell szállítani, kórházból elhozni őket, aztán gyógyszerelés, mindenben próbálunk segíteni, munkahelyet keresni nekik, illetve nyomon követjük így, aki kikerült így a szállóról, azoknak is az életét, valamint az utcán élő hajléktalanokat is nyomon követjük napi szinten, és akkor őnekik is állandóan viszünk, amire szükségük van, gyógyszereket, tartós élelmiszert, kenyeret, zöldséget, gyümölcsöt. Azt gondolom, hogy a megfizethető lakhatás és a megélhetéshez elegendő jövedelem. A kettőnek a szerencsés együttállása az viszonylag ritka sajnos. Azért is emlegetjük mindig, hogy jelentősebb, tehát felülreprezentált a pszichiátriai megbetegedésekkel és addiktológiai problémákkal küzdőknek a száma az ellátoti körünkben, mert hogy ők azok, akik nagyon kiszorulnak az elsődleges munkaerőpiacról, főleg az állapotuknál fogva. Gyakran nem alkalmasak hosszú távon arra, hogy normál elsődleges munkaerőpiaci munkát végezzenek, és ezáltal a rendes lakhatási piacról is, tehát a lakáspiacról is kiszorulnak, mert hogy ahhoz is kell egy kontinuitás a jövedelemben. A szociális transferek pedig nem elegendőek ahhoz, hogy fent tudja tartani valaki az életvitelét egy önálló lakhatásban. Azt gondolom, hogy talán a legfontosabb, legkardinálisabb pontja az egésznek az a családi kapcsolatoknak a hiánya, vagy a megromlása, és azoknak az eltűnése, annak a szociális hálónak a kirojtosodása, ami így egy embert körül tud venni, tehát amikor már nem tud családra, barátokra támaszkodni. Tehát, hogy azt gondolom, ez az egyik legfontosabb elem az itt lévőknek az életében, ami ehhez vezetett. Ha a nemzetközi kitekintést nézzük, ugye, így azért én azt gondolom, hogy Európán belül is egyedülálló az a rendszer, amit itt ez a HKS RSTOP munkacsoport kialakított, és egy meglepően jól működő és hatékony megoldás. 90 adag egytálételt, tehát előre csomagolt készételt kapunk, ezt minden hétköznap tudjuk biztosítani az ügyfeleknek. De nagyon meg vagyok vele, finom, jó íze van, nincs semmi probléma. Hát én általában meg szoktam menni úgy, ahogy van. Úgyhogy nem vagyok egy ilyen válogatós, mindenevő vagyok, úgyhogy
Nagyon jó ötlet volt, nem tudom, hogy tehát ez egy jó dolog ez a tálcás kaja. Minden másik rendszerben én azt láttam igazából, hogy viszonylag nagy befektetéssel sokkal kisebb közvetlen hasznot nyújtó, vagy közvetlen támogatást nyújtó megoldásokat találtak, tehát sokkal kisebb a mennyiség például, illetve a másik az, hogy nagyon sok helyen inkább az alapanyagoknak a biztosítására helyezték a hangsúlyt, és hogy azt adni. Itt legalább addig, amíg működik ez a dolog, addig egy elég komoly mennyiségű élelmiszert tudunk biztosítani, ami azt gondolom annak, aki rászorul, annak közvetlenül nyújt segítséget. És az, hogy mi még mit pakolunk mellé, tehát akár a pszichiátriai, addiktológiai tanácsadást, vagy akár mi például közfoglalkoztatási programokat csinálunk, egyebeket, régebben is próbáltunk elsődleges munkaerőpiaci programokat is csinálni, és folyamatosan ezt nyomjuk mi, és azt gondolom, hogy ezek így összerakva meg tudnak alapozni egy olyan kilépési útvonalat, ami talán későbbiekben fenntartható. Persze talán sok bizonytalansággal, de komoly kitartással és némi szerencsével, jó sok szerencsével azt gondolom, hogy ez azért sikerülhet sok mindenkinek.